felgyújtom a saját hajam. Jó, hát ez aztán a hétig sor. Egy alatt repítettem a hajam, ahogy hallottam, hogy a lágítól így. Sziasztok! Nem tudom soha, hogy kezdjem. Üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Igen, ez új. Sziasztok, hogy vagytok! Senki nem tud válaszolni. Sziasztok, üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Ma képzeljétek el, ezt is nagyon sokat mondom. Képzeljétek el. Sziasztok, üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Ma egy olyan videót fogok leforgatni nektek, amit nagyon sokan kértetek egyébként. Ilyen még nem volt a csatornán, sem angolul, sem magyarul. Úgyhogy úgy érzem, hogy eljött az ideje. Szóval bemutatom nektek az ajándékokat, amiket kaptam karácsony alkalmával, karácsonyi ünnepek alatt. Itt van velem egyébként Zsuzsi barátnőm az ágyon, és köszönj kérlek! Hellóka! Hellóka! Nem nagyon akar szerepelni, de igen, együtt fogjuk most ezt úgymond lefilmezni nektek, és vele az imént adtuk át egymásnak az ajándékainkat, szóval az is benne lesz, és úgy érzem, hogy inkább nincs olyan sok ajándék egyébként, úgy érzem, hogy inkább kedves és szép ajándékokat kaptam, nem annyira értékeseket, de pont ez benne a legjobb számomra, mert igazán tudják tényleg azok, akitől kaptam ajándékot, hogy mi az, aminek legjobban örülök, és ezt mindjárt látni is fogjátok, mert minden nagyon aranyos és nagyon-nagyon szép. Úgyhogy remélem tetszeni fog ez a videó, és akkor kezdjünk is neki. Mivel kezdjem? Pizsikkel. A pizsikkel. Jó. Szóval... két pizsit kaptam idén. Aki pizsit vesz nekem, az tudja, hogy az igazán ismer, mert nagyon-nagyon szeretem a pizsamákat, és van már egy igazi kollekcióm, és két nagyon-nagyon szép pizsamát kaptam, az egyiket tesómtól Inesztől, a másikat pedig barátomtól Dávidtól. Az első az egy H&M-es pizsi, aminek az alsó részét most egyébként pont viselem, és hogy vegyük ide, hogy látszom nagyon jól. Szóval erről a kis polár, ugye polár anyagú ez? Igen. Polár, csillagocskás, holtacskás, napocskás H&M pizsiről van szó. Nagyon-nagyon szép szerintem a kombináció, a színkombináció, ugye fehér alapon, pasztel rózsaszín, illetve kék és fekete is. Kék és fekete, szürkés, aha, úgyhogy használ. Pizsiről van szó, ilyen kis megkötős, így az alsó része a felsőnek, és szerintem ez is nagyon-nagyon szép. És akkor itt van rajtam a... az alsó része. A másik pizsi, amit kaptam, az ugye Dávidtól van, és hát ez is valami csodálatos. Szerintem nagyon-nagyon-nagyon szép. Jaj, nagyon szép. Nézzétek! Imádom az ilyen kis állatfigurás pizsiket, és ilyen nem még nincs. Ez is polár, szóval nagyon-nagyon jó itt télire. Fehér alapon pici rózsaszín vagy barackvirág színű pöttyök vannak rajta, és akkor itt van a kis részszalvas, ugye? Uh-huh. Annyira tetszik. Nagyon-nagyon szép. Ez egyébként Women's Secret-es. Az én kedvenc boltom, pizsi szempontjából, ugye Zsuzsi? Igen. És az alsó része pedig ilyen. Látjátok, milyen szép ez is. Ez pedig ugye barackvirág alapon, fehér pöttyös. És hát, normális pizsi fazonú egyébként. Nagyon kényelmes, magasított dereka van természetesen, és abszolút laza, tehát nem egy olyan passzos pizsi, amiben ugye feszélyezve érezhetjük magunkat. Nekem a pizsomban egyébként ilyen szerkesztős, otthonülős, szett is egyben, én nem szoktam itthon átöltözni pizsiről rendes ruhába, tehát én egész meg nap... máshova sem, vendégségben. Tegnap vendégségben is voltunk, és ott is pizsi volt rajtam, ebben a pizsiben mentem el, és igen, abszolút egy olyan öltözet számomra, ami bármikor, bárhova fel tudnék menni, de itthon tényleg mindig pizsiben vagyok, tehát az a megszokott, Zsuzsinál is pizsiben szoktam lenni, mikor megyek hozzá, akkor is pizsiben vagyunk egész nap, úgyhogy nekem a pizs az egy olyan dolog, ami muszáj, hogy legyen. Nagyon sok fajta, nagyon sok színben, és ezek szerintem gyönyörűségesek, úgyhogy köszönöm szépen nektek, szuper ajándék. Folytassuk akkor Rituci ajándékával. Rituci Rita, ugye, aki a múltkori videóban szerepelt. Szóval Ritucitól ezt a The Body Shop-os testvajat kaptam. Igen, ez Softening Body Butter, ami moringa, az a neve ennek valaminek, Zsuzsi? Nem körömvirág. Handpicked moringa. Most hogy kell ezt fejteni angolul, arról sincs fogalmam. Keressél rá, tudjuk már, hogy mi ez. Mert amúgy az illata az nagyon-nagyon ismerős, és különleges az illata egyébként, de nagyon-nagyon tetszik. Szóval imádom az illatát. Szuper! Meg ki is próbáltam, és nagyon-nagyon jól ápolja is a bőrt, szóval ajánlom figyelmetek.
eszembe. Van már egy ilyen testfajam, az pedig Frosted Berries, azt hiszem annak az a neve, de ez is nagyon jó, megvan. Mi a moringa? Nem találod? Elkeresem én is. Moringa. Jó, így néz ki egyébként, mert van egy ilyen kis illusztrációt okozom. De nem tudom, mi a neve. Így köznyelvben lehet más. Na mindegy. Ezt a testfajat kaptam Ritától, köszönöm szépen. Illetve még kaptam tőle, az pedig itt van, egy levendula, ugye levendula méz. Levendula méz a kis ilyen kis tégelyben van, és még nem is használtam soha, nem próbáltam soha ilyet, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy ma a teába berakjuk, és hogy milyen íze lesz, de biztos, hogy fini. Úgyhogy köszönöm szépen, Rita, nagyon tetszik az ajándék. Körülbelül egyébként már csak egy ajándék van hátra, amit beszeretnék mutatni nektek, az pedig Zsuzsitól van. Anyáitól egyébként nem szoktunk, na mi az? Ja, jó! Anyáitól egyébként nem szoktunk már ilyenkor ajándékokat kapni, mert hát így már nem akarjuk őket terhelni azzal, hogy valamit kitaláljanak mindig nekünk, inkább mi szoktunk nekik vásárolni, úgyhogy most anyáitól nincs ajándék, de Zsuzsitól még itt van a lényeg. Szóval Zsuzsikámtól kaptam, képzeljétek el, köszönjük ezzel. Nagyon-nagyon tetszik egyébként. Annyira jó. Ezt a kis, mi ez? Tartóka, tégely, mint a tégely. Így van, de imádom. És ez rajta volt egyébként, ez a valami. Nagyon-nagyon tetszik, szóval egy ilyen kis tartóka. Home Sweet Home. Ide fogom rakni egyébként az ágyam melletti kis éjjeli asztalkára. És képzeljétek, ebben Zsuzsi által sütött keksz van. Lehet már ott. Mikor sütötted? Most csütörtökön. Nem, ez biztos, hogy ne próbáljuk ki. Mi van benne egyébként? Csoki? Nagyon jól néz ki. Nagyon jó, Zsuzsi. Nagyon jó. Sokáig eláll a keksz. Köszönöm szépen, drága barátom, hogy nagyon tetszik nekem. Illetve, amit kaptam még Zsuzsi barátnőmtől, az ez a csodálatos ajándék. Ez ilyen, hát ilyen kis nócok, stickek, ugye? Sticky nócok. És szerintem annyira nagyon-nagyon-nagyon szép beskában van egyébként, szóval ha még van, menjetek és vásároljátok meg ti is, mert szerintem ennél szebb dolgot én már nagyon rég láttam. Ilyen picik is vannak ugye itt rajta, illetve vannak ezek a kocka alakúak, és van még ilyen weekly goals, tehát ilyen heti célokat le tudjuk jegyezni, és vannak ezek a kis hosszúkások, és annyira-annyira szép ez így. Jó, még van valami, ezt majdnem elfejtettem, mert felakasztottam már az ajtóra. Szóval ez a második ajándék. Köszönöm szépen, nagyon tetszik. És akkor még van egy ajándékunk, ez pedig egy kis dekor elem, ide a szobámba tökéletesen beillik, és azt írja rajta, hogy Love Forever, Dream Big, Smile Always. Csodálatos. És ezt az ajtóra akasztottam. Már fel is akasztottam, azért felejtettem el, hogy van. Így van, akkor ez vissza. Szóval nagyjából ennyi lett volna szerintem ez a pár kis ajándék. Nekem nagyon-nagyon tetszenek, szerintem nagyon szépek, aranyosak, és tényleg olyan ajándékok, amiknek én nagyon-nagyon örültem. Remélem, hogy ti is sok szép ajándékot kaptatok, aminek ti is örültök, de igazából szerintem a legfontosabb az, hogy legyünk minél többet a családdal és a barátunkkal, legalábbis ugye ez nálunk így van, nem szoktunk túl sokat költeni ajándékokra ilyenkor karácsonykor. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett, hogyha igen, akkor tudjátok, egy like és egy feliratkozás. Köszönjük Zsuzsinak az interaktív jelenléte. Nem akart szerepelni, pedig invitáltam, nem akart szerepelni, nem baj, majd legközelebb. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok ma velem. Eltadortam. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok ma velem, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!